kívánok, szabad-e a betlehemi kis Jézust ide behozni? Szabad. Hirdetjük Isten örömhírét,
gyorsan megyek, mert van a kamrában szalonnárjuk, korbászérünk, de nem elérjük. Szégy a fölött és lepiszkálod, akkor se elérjük. Apró pogácsák telik olacsot, mi estét a ház népének. Jaj, de elfáradtam, feküdjünk le bátorra. Do it.
hát kalácsok szeretettel. Köszönjük szépen! Jó legyünk hát gyerekek, gyerekek, Szent Karácsony közeleg, közeleg, angyaloknak kar az emlők, kis Jézuska száll a mennyből, száll, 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 mennyből leszáll, szálljatok, leszálljatok, betlehemi angyalok, minden házhoz menjetek, nagy örömet vigyetek. Adom a lelkem, szólt a dal, mely egy nagycsoportos kislány kérésére hangzott el, és ez nagyon jó dolog. Ünnepi műsorunk elején a Cica csoport gyermekei igaz hittel, őszinteséggel játszották el számunkra a betlehemezést, mint népi szokást, segítettek felidézni számunkra saját gyermekkorunkat és ehhez kapcsolódó érzéseinket. Én, amikor kicsi voltam, a 70-es, 80-as években már személyesen nem érhettem át a pásztorjátszók előadását. Ahogy házról házra vitték az örömhírt a kis Jézus születéséről, de máig elevenen ég bennem, ahogy édesanyám mesélt róla. Emlékszem, ahogy ünnepi ruhánkat ránk adva a templomba siettünk, és alig vártam, hogy a hosszú főutcán gyalogolva a templomba beérjek. S tudtam, hogy ott melegebb lesz, és tudtam, hogy ott a csillogó díszektől mentes, de fénnyel feldíszített karácsonyfa vár, mely különös nyugalmat árasztott. És alig vártuk már, hogy a felállított Betlehem előtt letérdelve megnézhessük a Jézuskát az istálóban, ahogy szülei, a szelíd állatok, a pásztorok, a királyokkal körülveszi. És emlékszem, ahogy édesapám kiállt az udvarba, postorát elővéve, és hangos csattogtatásba kezdett, és pár pillanat múlva már jött is a felelet a főutcából. Ezzel a hangos zajkertéssel tartották távol a gonoszt. Akkor ezt még nem tudtam, de az ajtónkat kitárva teli izgalommal hallgattuk. Felnőttként már tudom, hogy akkor ott este egyes vidékeken a pásztorok körében elterjedt hagyományok őrzésének részesei voltam. S máig próbálom felidézni karácsonyra készülve a várakozás örömét, hogy amikor hozzánk jött a Jézuska, anyukámnak mindig sok dolga volt, ezért, hogy az idő teljen, a nagymamám vitte bennünket sétálni. Végig jártuk a környék utcáit, s bekukucskáltunk, belestünk minden ablakot. Vajon a szomszéd kisgyermeknek már megjött-e a Jézuska? Hol tündököl a karácsonyfa? S már nagyon siettünk volna haza, de a mamánk már nem tudott olyan gyorsan velünk tartani, ezért az udvarban lehagytuk őt, amiért sose haragudott ránk. Futottunk, s léptünk be a házba, s ott várt bennünket a szolidan feldíszített, apró, színes égőkkel világító, piros és kék csomagoló papírba tekert, szaloncukrokkal feldíszített karácsonyfa, alatta egy-egy ajándékkal. Akkor éreztem, ma már tudom, hogy az igazi ajándék az együtt eltöltött idő, a szeretet, mely a családokat összetartja. Ma, óvodapedagógusként, itt állva a munkatársaimmal, együtt hiszem, remélem, hogy a mai óvodás gyermekek számára a várakozás örömét együtt játszással, együtt énekléssel, készülődéssel, hagyományainkat éltetve, átadva, segítünk átélni, tartjuk fenn a csodát, a karácsonyi álmokat, mely minden egyes kisgyermeknek családja, saját kis egyénisége, képzelete, vágya határoz meg. Remélem, ha felnőttek lesznek ők is, úgy gondolnak vissza az elmúlt évekre, a gyermekkorra, hogy jó volt gyereknek lenni. Tovább folytatva a gyermekek műsorát következik a Csiripcsör csoport, Devecseri László és Mentovics Éva megzenésített versei csendülnek fel, a zenei aláfestését egyik óvodás kisfiunk apukája, anyukája és nővére játsza. Külön köszönet illeti ezért Tóth Attila fuvola tanár és családját.
majd a manók és az aprókat végül, de nem utolsó sorban a napocska csoport következik. Elhangzik Szőnyi Zoltán Felhőanyó, illetve Szeretetlánk című vers. Az első karácsony című népköltés ezekkel a versekkel is megidézik számunkra az ünnep hangulatát. Jézus, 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 Jéz
Szabadon, erőfémes húzva, na itt van kalácson. A minden fácska, porcukorból volna, mosenért mezókor, szengor szólna. Nekem piánon, akkor itt van, végre dululunk karácson. Jó estét, Én.